Na mi van faszokon? Jöhettek tényleg ellenem, megmutatom én nektek a fegyverem. Jó, jöhettek ti ellenem, megmutatom én nektek a fegyverem. Mert szomosítás vagyok, a penge a szava, ezt jobban tanulod. Elvágom te barasz, elvágom a torkot és vérzik a kurva. Így jár mind, aki oltogat lúfra. Engem ne vegyetek a szátokra, mert el lesz picsázva a brókesz ma. Elszomoskításnak születtem, a fegyverem, a szavam és a végzetem. Jöhetett én ellenem, megtagadom én nektek a fegyverem. Előveszem is nektek, most végetek. A szomoskítás vagyok, ez végzett. Ja, gyere ide bajtál, gyere nyomjad a szavacba, gyere most már. Ha vagy olyan kemény, állj fel nekem is, légy olyan merész. Kipicsázlak én téged, elverem én a burgezt a végzetet. Lesz majd neked itten a tényeket, beleadagolom énekre szátokba. Muskítás, ez vagyok én, az vagyok én, yeah. Jöhetek ti ellenem, el lesz picsázva nektek a véletek. Jöhetek ti ellenem, megmutatom én nektek a fegyverem. Muskítás vagyok, a penge a szavam, ez jobb, ha megtanulod a kicsi kis fasz. Yeah, muskítás, aliens big D, what you mean?